Sziasztok! Ez itt a Szisztöző újabb kalandja. Ezúttal a Jeli Arborétumból jelentkezünk. Vendégünk Roborics Tamás, illetve nem csak a vendégünk, hanem ő fogja itt nekünk megmutatni a parkot, és sok érdekességet mesél róla. Tamás, egy ilyen fő irányvonalban elmesélnéd, hogy a látogatóknak miket szoktatok megmutatni? Így van, a Jeli Arborétumban vagyunk Vas megyében, nagyon különleges talajon állunk, ugyanis az Alpokból a Rába sodort le egy rettentően savanyú, 3,6-5-ös pH-jú talajt, amin a rododendronok jól tenyésznek, az ország jelentős részén ezek a növények nem maradnak életben, itt viszont, mint látható mögöttünk is, teljes pompájukban díszítenek májusban. Gyönyörű, tényleg. Esetleg a kertnek a rövid történelmét el tudnád mondani? Tudom, hogy a nézők is utána tudnak olvasni, de azért elég érdekes és különleges az egésznek az alapítása. Így van, Gróf Ambrózi Migaz alapította a kertet, ő 1869-ben született Nizzában, majd Malonyán létrehozta, ez most már Szlovákiában található, akkor még ugye a Habsburg birodalom részeként, létrehozta az első örökzöld magyar kertet, több mint 700 örökzöld fajtát ültetett egyben nagy tömegben, és ezzel megcáfolta azt a dogmát, hogy az örökzöld növények nem képesek itt a Kárpát-medence közepén életben maradni, majd hazajött 1919-ben Vas megyébe, itt Szombathely mellett Tanakajdon a kastélyába költözött vissza, és megvásárolta a Jeli Hálás pusztát egy birkalegelőt, ami akkoriban terméketlennek találtak, mivel ez a savanyú talajon a hagyományos haszonnövényeink csak sínylődnek, viszont ezek a rododendronok, amiket ide telepített, remekül érzik magukat, és ebben a májusi időszakban több mint 40 000 látogatót vonzanak. Ó, hát azért az nem kevés. Milyen egyéb virágok vannak, amik így ilyen látványosak a rododendronokon kívül esetleg? Igen, azon dolgozunk, hogy ne csak májusban legyen szép a kert, tavaly ültettünk magnóliákat, lilionfákat, japán cseresznyéket, és ezek áprilisban virágoznak, 67 különböző magnóliafélét ültettünk, több mint 300 egyedszámban, megtalálható a sárga, a húsvörös, a hófehér, és ezek szinte végtelen árnyalat a magnóliák között. Idén pedig az újdonságaink a hortenziák lesznek, 1300 hortenzia fog virítani, több mint 40 fajta, a mélykéktől az elefántcsontfehéren át a rózsaszínen és a húsvörösig. Esetleg, aki kevésbé sportos alkat, mivel tudnánk bíztatni? Mekkora túra hossza, mivel kell készülnie egy látogatónak? Kevésbé sportosoknak azt tudom üzenni, hogy a 94-es nagymama is minden évben el szokott jönni a kertben. Van egy akadálymentes ösvényünk, ez egy térkövezet, 1,5 kilométeres útszakasz, amiből kisebb szakaszot is meg lehet tenni. Ez tolószékkel és vakoknak is, látássérülteknek is élvezhető tematikus utat ad, úgyhogy az egész kicsi sétától akár 5-10 kilométert is lehet tenni, mindenkinek az erőlétéhez és képességnek megfelelően. Van-e valamilyen különleges szabály, vagy pedig olyasmi, amit érdemes betartani a látogatóknak, esetleg nyilván virágokat nem tépkedünk le, de amire föl szoktátok hívni a figyelmet? Így van, kutyával sem lehet bejönni a kertbe, mivel vizeletükkel roncsolhatják a növényeket, illetve még hagynak egyéb olyan dolgokat, ami nem kívánatos a kertben. Amúgy, ami a másik embert nem zavarja, minden más szabad, persze növényeket nem bántunk, utakról letérni szabad, növényeket megszimatolni szabad, jól érezni és feltöltődni is szabad. Vannak itt forrásaink is, a hűvös vízből érdemes egy kis arcot frissíteni, tavainknál megállni, szendvicset magunkkal hozni, rengeteg étkezési helyünk van, ahol a saját magunk által hozott szendvicseket padokon, asztalokon, védőházakban el lehet fogyasztani. Gyerkőcöknek pedig őszre elkészül egy tematikus játszótér, 3 méteres őzlábgombák között lehet majd az energiákat levezetni. Ó, hát ez nagyon izgalmasan hangzik. Hugi, biztos benne is felmerült egy pár kérdés. Igen, nekem az lenne kérdésem, hogy ez az arborétum miben más esetleg, miben különlegesebb most a virágokat leszámítva, mint más arborétumok? Tehát miért pont ide jöjjön el a nézőközönség? A rododendronokon túl van még egy hátsó területünk, ez egy 40 hektáros, tehát 40 000 négyzetméteres terület. Itt a tájövezetek részt lehet meglátni, 10 erdőrészlet van a világ 10 részéről, a Balkán, Kaukázus, Himalája, Kína, Japán erdejei, amit például a vadonatúj kilátónkból is lehet élvezni, szép tavakkal, bambuszerdővel, az óriások erdejében, mamutfenyőerdőben sétálhatunk, megismerhetjük ezeknek az óriásfáknak a történetét, a Mississippi Evergreen mocsarába visz minket egy tóban álló mocsárciprussor, az Appalache-hegység, tehát Észak-Amerika keleti részének erdei is ránk köszönnek. Szuper! Hát akkor szerintem barangoljunk be egy kicsit ebbe az arborétumba, és nézzünk körül, hogy mit is láthatunk.
nem. Így van, a rhododendron szó a rhodorózsát jelent, a dendron pedig fát, de ezek a növények nem rózsafélék, hanem erikafélék, mint az áfonya. A növényekre jellemző, hogy kizárólag savanyú talajban tudnak élni, mert akkor jutnak hozzá az a vashoz, amit mindenképpen föl kell szívniuk, ezért fogyasszunk sok áfonyát, mert rengeteg benne a vas. Két fő típusuk van, mellettem látható lombhullató típus, amit hívunk azáleának is, és a mögöttem látható örökzöld típus, ami egész télen fönt hagyja a lombját, és ezeknek több mint 5-600 különböző faja és millió fajtája ismert. A lombhullatók egy picivel korábban nyílnak, ők április közepén elindulnak, az örökzöldek pedig május végén virágoznak, és van egy 2 hét, ez minden évben változik, de általában április utolsó hetétől május közepéig, amikor a 2 csoport egyszerre virágzik, ez a csúcsvirágzásunk, amikor emberek ezrei keresik fel az arborétumot, hogy ezt a virágtömeget beszippantassák és átélhessék. Mit tudhatunk a grófról, aki alapította ezt az arborétumot? Ambrósi gróf nagyon kreatív ember volt, a saját pénzéből épített föl 2 arborétumot, és az volt a mottója, hogy a megfelelő növényt a megfelelő helyre, ki megnézte, megvizsgálta a kertben az adott területeket, és azokat a növényeket ültette oda, amik a legjobban érzik magukat, így nem csupán jól fejlődnek ezek a növények, hanem kiszorítják a gyomnövényeket, így minimális gondozással gyönyörű szép arborétumot hozott létre. Ugye Jeli a második kertje, csak 11 évig tudta kialakítani, mert korai halála elragadta, de itt Jeliben van a sírja, annyira kötődött utolsó alkotásához, hogy itt kívánt örökre nyugodni. A teste is itt van, meg a szellemisége is, hiszen minket körülbelül rhododendronok egész évben emberek 10 000-eit csábítják el. Mikor Ambrósi gróf megvásárolta Jeli hálás pusztát, egy érdekes növényt talált itt, ez a királyné gyertyája vagy vasiasan genyőte, ami innen északra már sehol nem fordul elő, ez egy illír elem, egy nagyon délre hatoló balkáni növény, Görögországban éri el a csúcsát az elterjedése, és a görög mitológia szerint Hádész birodalmába ezek a virágok, mint fáklyák világítják meg a halottak útját, de itt nem kell félni Jeliben, mert nincsenek sorba ültetve. Ez egy őshonos növény, és egy nagyon szép és gazdag flóra eleme itt a Jeli arborétumnak. Ez a grúziai havas szépe, nagyon finom, szöszös, mint a nyuszinak a füle. Grúziában nagyon kevés a csapadék, és ahogy kilélegzi az oxigént, vízpára is távozik vele. Ez a vízpára beletapad ezekbe a szőrökbe, és maga körül egy kis mini üvegházat hoz létre, ezzel ejti rabul azt az annyira értékes vizet a sivatagban. Nagyon finom, olyan, mint hogyha finom pókháló szőtte volna be az alját, tényleg olyan, mint egy nyugszipül. Hát ilyen, hogyha egy rhododendron jól érzi magát. Ez a ketaba havas szépe. A ketabák egy indián törzs volt az Epelecs hegységben, Észak-Amerika keleti részén, és hát ugye a fehér ember kiirtotta, viszont a rhododendron megőrizte a nevét, úgyhogy ez egy rhododendron emlék a már nem velünk lévő indián törzsnek. Nagyon ellenálló növény, Angliában nagyon elszaporodott, már gyomodendronnak hívják, kicsit terjeszkedik. Múlt hétvégén volt itt egy igazi hős. Egy 7 éves kisfiú hívott fel, egy néni megtalálta, és megtalálta a telefonszámot a honlapon, hogy találtak egy elveszett kisfiút, és akkor odaadják a telefon neki, hogy elmondja, hogy mi van, és mondta, hogy Soma vagyok, nincs baj, de nincs meg a mamám. De aranyos. És kapott egy jégkrémet, és a pénztelen meg is találták azt, hogy 1 órán belül.
Ezt szereti a rhododendron. Mint minden hegyvidéki növény. Nagyon kevés tápanyag, mert nem nő meg a konkurencia, és az erdei fenyő meg a fekete fenyő képes ezeket elviselni, többivel küszködni kell, de hát különben, ha jó terület lenne, egy buzaföld lenne. Véget ért a mai napunk a Jeli Arborétumba. Egyébként ilyenkor áprilisban és májusban, amikor a virágzás van, akkor hosszabbított nyitvatartás van, úgyhogy még gyertek, mert még van idő, az árnyiban lévő növények még csak most fognak virágozni. Ugye a kert másik neve az, hogy tündérkert, ez teljesen illik itt a millióra. Én mindig azt vártam, hogy mikor fog már előbukkani, hogy cuki szárnyas kis élőlény. Van lehetőség egyébként a virágok megvásárlására, a bejáratnál ugyanis cserepekbe hazavihető, csak hát kérdés az, hogy mivel elég kényesek, és ahogy a videóban is elhangzik, elég speciális talaj kell nekik, nem biztos, hogy otthon megmarad. Amit még tudunk ajánlani, hogy szúnyogriasztó sprayt hozzatok magatokkal, mert annyira nem őszinte most sem mosolyom, éppen a lábamat zabálja valami kis Ez az egyetlen cukiság, bosszúság. de semmi más, abszolút minden pozitív, úgyhogy tényleg gyertek, nézzétek meg, csodálatosak a virágok. Azért dolgoznál itt? De ne adjuk fel a videózást. Hát ha mellette csinálhatom, akkor szívesen vállalom munkámat, önéletrajzomat nem elég kell.